Éppen rajzóra zajlik a Tolnai Vosinszky Mor általános iskola felső tagozatának egyik osztályában. Ugyanis hosszú idő után az alsó tagozatokat követően előbbi is visszatérhetett a kontakt oktatáshoz május 10-én. Az intézmény vezetője szerint az elmúlt időszakban már sokkal gördülékenyebben zajlott a digitális tanítás, azonban Takács Zita azt mondja, a diákoknak szüksége van a jelenléti képzésekre. Az intézményünknek 761 tanulója van, 33 osztályba tanítunk, és egy alsós kislányról tudok, ahol a szülők érte azt kérelmébe, hogy maradhasson otthon, de egyébként mindenki visszatért. Annyi, hogy betegeink vannak, van, aki karanténban van, mert a családjában megbetegedés történt, így a mai nappal 31 hiányzónk van. Én úgy gondolom, hogy a kollégák először is felmérik azt, hogy az online oktatás mennyire volt hasznos, illetve milyen hiányosságokat kell nekünk az elkövetkezendőkbe pótolni, és természetesen, hogy a hiányosságok felmérése megtörtént, és azoknak a korrigálása, úgy gondolom, hogy évvége felé azért lesznek itt számonkérések is, hiszen a gyerekeket évvégén osztályozni kell. Azt gondoljuk, hogy ennek a korosztálynak mindenképpen a kontaktoktatás az a mi életkori sajátosság. Nagyon várták, mert hát társas lények, és főleg a fiatalok, a 10-14 évesek, én azért láttam az utcán is, hogy keresték egymás társaságát, és azért, amikor lehetett, csoportokba verődtek, és az iskolába is úgy gondolom, hogy örülnek ennek. A protokollunk ugyanúgy érvényben van, amit bevezettünk a tanévkezdéskor, tehát készfertőtlenítés, lázmérés, közösségi terekben maszkhasználat. És most örülünk ennek a csodálatos jó időnek, amikor lehet kint vannak, illetve nyitott ablakok mellett folyik a tanítás. A felső tagozatok mellett a középiskolákban is újra beülhettek a diákok az iskolapadba. Így a Tolnai Szent István Katolikus Gimnázium falai közé is visszatérhetett az élet. Novotné Bán Erzsébet elmondása szerint kollégáival már a nyitás előtt elkezdték a felkészülést. Valóban, igen, egyből nagy lett a zaj mindjárt, és nagyon-nagyon sokat beszélgetnek a gyerekek, órán is beszélgettek, meg muszáj volt velük beszélgetni, meghallgatni, hogy mi történt ez alatt a hosszú idő alatt, hiszen a középiskolások közül voltak olyanok, akik valamikor október végén, november elején voltak utoljára így iskolában. Kis csoportokban természetesen bejöttek, de úgy az egész osztály együtt volt, az bizony nagyon hosszú idő maradt ki. A piciknek, hetedikeseknek, nyolcadikosoknak ez nem volt azért olyan hosszú idő, hiszen ők így március első, második felétől nem jöttek iskolába, de valószínűleg őket viselte meg a legjobban, hiszen ők azért nem tudnak még annyira önállóan tanulni. Azért a nagyobbak között voltak, elvétve olyanok, akik azt mondták, hogy ez egy jó tanulási mód, jó forma volt, de legtöbben azt mondták, hogy ez mégiscsak más, hogyha itt lehetnek az iskolában, és itt élőben, ahogyan fogalmazták, itt élőben zajlik az óra, és nem online felületen. Megpróbáltunk felkészülni erre az újrakezdésre, már az előző hetekben, és nem csak a takarításra gondolok, hanem arra is, hogy a kollégákkal megbeszéltük, hogy egy-egy évfolyamon, egy-egy osztályban ki mikor fog majd dolgozatot íratni. Nem most szeretnénk bepótolni persze az összes dolgozatot, hiszen azért menet közben is tudták értékelni a kollégák a gyerekeket, de megpróbáltuk így elosztani, hogy lehetőleg ne egyszerre zúduljon minden rájuk, és így talán kicsit könnyebben veszik majd ezt a visszatérés az első egy-két hetet. Nem csak tanulás és számonkérés vár a diákokra, programokat is terveznek a fennmaradó időre. Természetesen készülünk a tanév hátralévő részére is. Éppen tegnap, illetve a mai napon értesültünk arról, hogy lehet ballagást tartani, hogy az érettségi befejezése utáni szombaton, június 19-én lesz ballagás. Reméljük, addig nem változik semmi, és meg tudjuk tartani a ballagást. És ha lehet, akkor még a betervezett tanítás nélküli munkanapokat is megtartanánk, diáknapot, sportnapot, esetleg egy-egy kirándulást is lehet most már megejteni. Reméljük, hogy erre is sor kerülhet, hiszen erre is szükség van a gyerekeknek, hogy együtt legyenek, és egy picit az osztály újra összerázódjon. A kollégáknak is szokatlan volt most, volt, aki nem járt be az iskolába, mert csak a felsőbb évfolyamokon tanított, csak nagyon-nagyon ritkán, úgyhogy a tanáriban is nagyon nagy volt
a beszélgetés zaja, hiszen most muszáj mindent gyorsan megbeszélni, és készülni a továbbiakra, és az érettségik is zajlanak még menet közben, éppen most is írnak földrajz érettségit, úgyhogy ez most elég sűrű lesz ez a pár hét.